fű. A fűnek több igénye is van, mint hogy csak locsolnánk, meg nyírnánk. Ezt műtrágyázni kell, gyepszellőztetni kell. A gyepszellőztetés az arról szól, ugye, hogy amikor befilcesedik a pálya többször, rávágjuk a füvet, ugye ez egy szerves műtrágyát is alkot, ugye a rávágásnál, amikor elkezd érni a fűben, erjedni, ugye ez fölszívja a talaj, és ugye maga a fű ezt újra hasznosítja, de ez mellett elengedhetetlen a műtrágya is a pályának. Az öntözés az is elengedhetetlen, a nappali időszakokban is lehet öntözni, csak akkor annyi, hogy kevesebb a víz, ami eljut a talajba, nagyobb a páraveszteség ez miatt. Ugye ezért szoktuk általában éjszaka és hajnali órákba, de inkább hajnali órákba érdemes, mert ugye hajlamos a pálya legombásodni. Amikor bejön ez a kánikulás időszak, akkor ugye napi rendszerességgel megy éjszaka, plusz nappali kiegészítő öntözések is szoktak lenni edzés után vagy edzés előtt, ugye, hogy ne rettenetesen hamar kiszárad a pálya. Mint tudjuk, ugye itt a Lantos Mihály területén nagyon-nagyon régen ilyen iszapos terület volt, eléggé agyagos a talaj, úgyhogy nem is nagyon szívja el a vizet. Egy fűnek azt se tesz jót, ha túl sok vizet kap. Ugye, mert akkor már úgymond elkezd rohadni a fű, károsodik. Ugye se sokat, de se keveset se szabad adni a pályának vizet, mert akkor meg az a probléma. Ugye a rendszeres nyírás, nem szabad hagyni, egy bizonyos magasság fölé nőjön a fű. Mikor elkezdődik a szezon, akkor úgymond heti egyszer szoktuk vágni, mert ugye akkor még lassan nő a fű. És ahogy gyorsul a fű, ugye, hogy egyre több a napsütés, egyre több vizet kell neki adni, megkapja a szezonális műtrágyákat, akkor begyorsul a növése, és van, amikor napi rendszerességgel kell nyírnunk a pályát, mert olyan gyorsan nő a fű, és ugye a szezon vége felé folyamatosan egyre csökken ez a tendencia, mert ugye ahogy lassul a fű, akkor már elég utána heti 3 vágás, elég heti 2 vágás, és akkor beállunk a heti 1-re, meg ez ugye az edzés ideig is tart, mert a szezon, ameddig tart a csapatnak, ugye nem csak a nyírás miatt megyünk kép, amit mondtam, hanem azért is, hogy egy kicsit elegyengetjük a felületet, amit a játékosok ugye eltolnak. Van még a luggatás is, ami 3 centinként a pályát 15 centi mélyen leluggatjuk, ez azért van, a talaj egyáltalán lazuljon, ugye egy kicsit föl, a víz mélyebbre kerüljön be a talajhoz, és ezáltal serkentjük a füvet arra, hogy mivel mélyebbre jut le a víz, ezért a gyökerét is mélyebbre engedje le, erősebb legyen, ebből a felszíni fűréteg is dúsabb és szebb lesz. Egy focipálya vonal nélkül nem focipálya, ugye ezt is ugye föl kell húzni, ennek is van egy szabványmérete, ugye az 10 centi szélesnek kell lenni, és fehérnek. Eléggé régebbi típusú kocsival, amit még a Hidegkúti stadionban is húztuk a vonalat, ugyanebben húzzuk itt is a vonalat. A vonalazó úgy működik, hogy egy folyékony festéket 3 kerék visz fel, ugye az első kerékre folyamatosan, és leteríti a felső fűrétegre, hogy megfekteti maga előtt a pályát. Ugye ez egy olyan festék, ami kíméli a gyepet, ugye nem semmiféle vegyszert nem tartalmaz, elég szép vonalat lehet vele húzni, és ugye ezzel szoktuk mindig a pályát felvonalazni.